Szeretettel köszöntöm. Megtisztel, hogy meghallgatja a prezentációt. Egy olyan üzletet fogok önnek bemutatni, ami minden ember számára kihagyhatatlan lehetőség a gazdagság eléréséhez. Mindannyian ismerjük az 5-ös, 6-os és a skandináv lottót. Biztosan töltött már ki ön is lottószelvényt. Hallott már a kollektív lottózásról? De miért is lottóznak az emberek kollektívan, azaz közösen? Mert tudják, hogy így jóval nagyobb esélyük lesz nyerni. A következő pár percben statisztikai adatokkal szeretném önöknek alátámasztani, miből is lesz ez mindenki üzlete. Magyarországon jelenleg 9,5 millió ember él, ebből csupán 2,5 millió, aki keresőképes, vagyis folyamatos jövedelemmel bír. Viszont hetente csak az 5-ös lottón 7 és 10 millió darab szelvényt adnak föl. Csak a szerencsében bízunk. Ha a 2,5 millió keresőképes embert vesszük, akkor átlagosan hetente egy fő 3 darab 5-ös lottón játszik. Ha pedig a 9,5 millió lakost tekintjük, akkor heti szinten egy személyre 1 darab feladott 5-ös lottószelvény jut. Az üzletünk terméke az 5-ös, 6-os és a 7-es, azaz a skandináv lottó. Ez attól is zseniális, hogy nem kell órák hosszat a termék bemutatására időt fecsérelnünk, mert a lottót mindenki ismeri és játsza is. Célunk egy óriási lottóközösség létrehozása. Nyerjünk közösen milliókat, teremtsünk anyagi biztonságot önmagunknak és szeretteink számára. Most megmutatom önnek, hogy milyen lehet a jövője. A gazdagság egy karnyújtásnyira van. Itt és most ön megváltoztathatja az életét. Egyszerre kap 2 lehetőséget. Milliókat keresni, milliókat nyerni. Most vessünk egy pillantást a jelenre. Legyünk őszinték önmagunkhoz. Elégedett az életével? Biztonságban érzi magát és családját? Küzd a mindennapi gondokkal? Van önnek olyan jövedelme, amivel tervezhet? Tudja a szeretteit támogatni? Ezek a problémák tömegeket érintenek. Cselekedjünk együtt a sikerért és a jólétért. Soha ne felejtse el, az erő és a siker a közösségben rejlik. Nagy dolgokat csak is együtt tudunk létrehozni. Váltsa valóra álmait. Sok kis ember, sok kis helyen, miközben sok kis dolgot megtesz, megváltoztathatja a világ arcát. Hogyan tudja mindezt megvalósítani? Bemutatom önnek ezt a fantasztikus üzletet. Egy ajánlón keresztül regisztrál a rendszer tagjai közé. A regisztrációs díj hetente csupán 5000 forint. A regisztrációt követően önnek el kell fogadnia a cég általános szerződési feltételeit. Ezután önnek már van egy saját felhasználónévvel és jelszóval ellátott inaktív webirodája. Ekkor ön a cég számlájára eljuttatja az 5000 forintot. Ahogy jóváíródik az összeg, 5000 pontonként megjelenik az ön webirodájában. 1 forint 1 pontnak felel meg a rendszeren belül. Ezáltal aktiválódott az ön irodája. Gratulálok, itt már a lottó közösség tagja. 5000 pontért kap 6 darab lottószelvényt, 3 darab szelvényt a lineáris rendszerbe, és 3 darab szelvényt a saját mátrixába. Három darab szelvény, 1 darab 5-ös, 1 darab 6-os és 1 darab skandináv lottó az ön lineáris rendszerébe kerül. A 3 szelvényt a saját nyerőszámaival tölti ki, vagy kérhet generált számokat is. Innentől lehetőséget kap rengeteg pénzt keresni, nem kell más tennie, csak ajánlania kell a környezetének a lottóközösséget. Ha az ön ajánlásából új regisztráció történik, matching bónuszra és hűségprogramra lesz jogosult. Ezáltal az új tag az ön lineáris rendszerébe kerül. Ön bármennyi közvetlen taggal bővítheti a rendszert szélességben. Az ön alatt lévő tagok regisztrációiból 9 generáció mélységben lesz jutalékra jogosult. Az ön csoportjában lévő tagok együtt nyernek. Ön akkor is nyer, ha nem talál el egyetlen számot sem.
Az öncsoportjába tartozók nyereményeinek meghatározott százalékára így is jogosult lesz. Összegezzük. Miért ajánljuk tovább ezt a lehetőséget a közvetlen környezetünknek? Azért, mert munkánkat jutalmazza a rendszer. Juttatások. Csapatvezetői jutalék. Hűségprogram. Menedzseri szintek. Matching bónusz. Csapatvezetői jutalék. Ez lesz az ön fix jövedelme. Ezzel hetente számolhat. Ez a bevétel hétről hétre nőni fog. A csapatvezetői jutalék példáját 3 fővel mutatjuk be. Minden tag a rendszerben a zöld lóhere alatt lévő jutalékszámítással indul. A tagok regisztrálásáért 9 generáció mélységig jutalmaz a cég. Vegyünk egy példát. Ha az ön lineáris rendszerében 9 generáció mélységig minden tag csak 3 embert regisztrál, akkor menedzserként 462.570 pontot, bronzmenedzserként 1.190.940 pontot, silver menedzserként 1.815.450 pontot fog megkeresni hetente. Nem kötelező hetente új tagot regisztrálnia, ha szerencséje van, egy tag létrehoz ön alatt egy pár tízezer fős csoportot, kezdjen el számolni. Például induljon el 9 közvetlen taggal, de a döntés az ön kezében van. Itt van a lehetőség, hogy sok pénzt keressen. Munkánkat a cég hűségprogrammal jutalmazza. 1 forint 1 pontnak felel meg. A pontok folyamatosan gyűlnek, sohasem nullázódnak. Csupán időkérdése, mikor vehetjük át a fantasztikusan értékes ajándékokat. Vegyünk egy példát a ponthalmozódásra. Az előző heti pontjait az aktív tagok után újra megkapja, plusz az új csatlakozók után is. Például elindultunk az első héten 3 taggal, ez 15.000 pont. A második héten a 3 tag hozott 9 tagot, vagyis mindenki 3-at. Ez a második héten 60.000 pont. Így a második heti pontforgalmunk 75.000 pontra nőtt, és ez így nő hétről hétre. Vagyis a bronzmenedzseri szint pár hét alatt könnyedén elérhető a ponthalmozódás miatt. A lineáris rendszer heti fix jutalékszámítását az előző diákban bemutattuk. Most viszont elmondjuk, hogyan osztódnak szét a nyeremények a tagok között. Ön maga alá bármennyi tagot regisztrálhat. Ők lesznek az első generáció. A példát tekintve, az 5. generációs mélységben ön alatt egy tag 1 millió pontnak megfelelő értékű nyereményt nyer, amiből ő, azaz a nyertes, a nyeremény 40%-ára fog szert tenni, azaz 400.000 pont fog a webirodájában lévő számlájára kerülni. A nyeremény 45%-a egyenlő arányban szétosztásra kerül a nyertes fölötti szponzorok között, bármilyen mélységben is legyen. A példából kiindulva szponzorként 9%, azaz 90.000 pontot tesz ki. Ugye milyen szerencsés az ön szponzora? Nem is talált el egyetlen számot sem, és mégis részesült a nyereményből. Minden nyertes nyereményének 5%-a összeadódik, amit a cég a következő heti új regisztráló tagok között oszt ki egyenlő arányban buzdítás céljából. Szinte még csak regisztrált az új tag, már is részesül az előző heti össznyeremény 5%-ából. Ez szinte hihetetlen. A maradék 10% a hűségprogram ajándékait és a rendszer fenntartását fedezi. Összegezzük az eddigieket. A lineáris rendszerben kap 3 darab játékszelvényt, 1 darab 5-ös, 1 darab 6-os és 1 darab 7-es, azaz skandináv lottót. Kitölthető saját számainkkal, vagy generálhatunk gépi, véletlenszerű számokat is. Ezt követően 2 féle bevételünk keletkezhet. Az első a terjesztésért járó fix heti jutalék, a másik pedig a nyeremények, ami lehet saját nyeremény,
és az alattunk lévő csoportunkban keletkezett nyereményekből meghatározott százalékú részesedés. Minden egyes pont, ami a számlánkon keletkezik, teljes egészében kiutalható a következő heti játék levonása után. A pontok korlátlan mennyiségben halmozódnak, és semmi sem csökkenti a számokat. A pontok képezik a hűségprogram juttatásainak alapját. A Matrix rendszer. Lássuk, miért is éri meg azoknak is velünk játszania, akik nem ajánlják tovább a rendszert. A csatlakozási díjért, vagyis 5000 forintért kapunk még 3 darab szelvényt. Továbbra is 1 darab 5-ös, 1 darab 6-os és 1 darab 7-es, azaz skandináv lottót. Ezt a 3 szelvényt a rendszer tölti ki kombinációs generált számokkal. Ezáltal a rendszer megtöbbszörözi a nyerési esélyünket. Ahogy folyamatosan regisztrálunk az oldalon, a Matrix időrendi sorrendbe állítja a játékosokat. Ön kap maga köré 4 darab játékost. 4-et az ön előtt, 4-et az ön után regisztrált tagokból. Így alkotva egy 9 fős csapatot. Így a 9 fős csapatok 27 szelvényért izgulhatnak hetente. A csapatokban aki talált, a nyeremény 40%-át nyeri, 55%-on egyenlő arányban pedig a 8 fő osztozik. 5% a cégé, amit a rendszer fenntartására fordít. Befizetés és a játék menete. Egy ajánló segítségével lehet regisztrálni a rendszerbe. A megadott bankszámlaszámra kell utalni 5000 forintot. Az 5000 forint beérkezése után 5000 pontonként írja jóvá a rendszer a webirodában a számláján. 6 lottószelvényt kap, 2 5-ös, 2 6-os és 2 7-es, azaz skandináv lottót. Kitölti a szelvényeket és vár, esetleg dolgozik és ajánlja másoknak a lehetőséget. A következő héten adott időpontban kiderül, hogy mennyi pénzt nyert, illetve mennyi csoportvezetői jutalékra jogosult, ezt a webirodában az egyenlegén fogja látni. A rendszer a jóváírt pontokból automatikusan levonja az a heti játékra fizetendő 5000 pontot, azaz 5000 forintnak megfelelő pont értékét. Az összegyűjtött jutalékokat bármikor ki lehet utalni. Ne felejtsen el adózni a kiutalt pénzek után. Az adózás módjáról kérdezze adótanácsadóját. Összegezzük az eddigieket. 5000 forintért regisztrál ajánlója segítségével a weboldalon. Ezért az összegért cserébe legalább 6750 forint értékű szelvény nyereményeiből részesül. Ön kap 2 5-ös, 2 6-os és 2 7-es, azaz skandináv lottót és egy webirodát. Itt megváltozott az élete. Esélyt kap, hogy kihúzzák a szerencsés számait, és ön legyen a nyertes. Ha ön az adott héten nem nyer, akkor is részesül az ön lineáris és Matrix rendszerében a regisztrált tagok nyereményeiből meghatározott százalékban. Amennyiben ön szponzorként ajánlja másoknak ezt a lehetőséget, akkor részesül a matching, és kitartó munkával egyre magasabb menedzseri szinteket érhet el, valamint részesülhet a hűségprogram fantasztikus ajándékaiból is. Ön most lett sikeres, higgye magában és a rendszerben, változtassa meg környezete életét is, szóljon minél hamarabb családjának és barátainak a rendszerben rejlő fantasztikus lehetőségről. A várt csak a kezdet, a váratlan az, ami megváltoztatja az életünket. Tegyünk hát érte együtt, közösen. Hisz nincs lehetetlen, csak tehetetlen ember. A lehetetlen múló pillanat, a lehetetlen nem létezik.